Jó napot kívánok! A Kúriai Esetek videók filmsorozat következő részét látják. A mai adásban egy igen különleges, izgalmas gyermekelhelyezési ügyről, egy családjogi esetről lesz szó, amelyben a Kúria 2017-ben hozott döntést. Röviden elmondanám a történetet. Egy 6 éves gyermek történetével fogunk ma foglalkozni. A gyerek 6 éves volt, amikor a szülei élettársi viszonya megszűnt, és az anyuka elköltözött a családtól, a közös ingatlanból. A gyermek maradt az édesapjával, arra hivatkozva, hogy a megszokott környezetéből nem szeretne kikerülni. Közös nevelésben állapodtak meg a szülők, amely sajnálatos módon az édesapa kórházi kezelése miatt megszakadt ez a folyamat. Erre az időszakra az édesapa a gyermek felügyeletét a barátnőjére bízta, amelyet már akkor is nehezményezett az édesanya, a szülő. Mind a hosszú távú, mind a folyamatos, mind pedig az időszaki kapcsolattartások megromlottak, megszűntek, nem valósultak meg. Annyira elmérgesedett a helyzet, hogy a gyermek a korábbi jó viszony ellenére az édesanyjával egyáltalán nem akart találkozni. Például voltak olyan kapcsolattartási alkalmak, amikor a gépjármű ablakát sem volt hajlandó lehúzni, nem volt hajlandó kiszállni. Sőt, 2015 elején a gyermek a kapcsolattartásról elszökött, és rendőrségi intézkedéssel találták meg az apai nagymamánál. A Kúria jogerős ítéletet, amelyben a bíróság az édesapához helyezte a gyermeket, a Kúria ezt a jogerős ítéletet hatályon kívül helyezte, és az elsőfokú ítéletet helyben hagyva a gyermeket az anyánál helyezte el későbbiekben. Azt hangsúlyozta, hogy a szülők közötti érzelmi kapcsolat megromlása nem eredményezheti azt, hogy a gyermek az elköltözött szülőjével a korábbi jó viszony után gyakorlatilag nem tartják a kapcsolatot, és az érzelmi kötődés megszűnik közöttük. A mai beszélgetésben a szakértő segítők dr. Kőrös András, a Kúria családjogi tanácsának nyugalmazott elnöke, dr. Németh Rita pszichológus szakértő, és Iring Zoltán pszichológus, a 12. kerületi családsegítő és gyermekjóléti központ vezetője. Az első kérdéssel Kőrös András bíró úrhoz fordulok. Tulajdonképpen ebben az ügyben a Kúria milyen fő szempontokat, milyen fő elemeket vett figyelembe, amikor a döntését meghozta? A Kúria abból indult ki, hogy a külön élő szülőknek is közös a felelősségük a gyermekért, és a gyermek érdekeit kötelesek biztosítani, és a gyermeki érdekekbe vele tartozik az is, hogy az a szülő, akinél a gyermek nevelkedik, az biztosítsa a szülői felügyeleti jogokat, a gyermekhez való hozzáférést, hogy így mondjam, a gyermek és a külön élő szülő érintkezését a másik szülőnek. Tehát végeredményben a gyermek számára egy olyan helyzet teremtődjék, amikor nem kell elszakadnia attól a szülőtől, aki közvetlenül nem őt neveli. Ezt biztosítja a új polgári törvénykönyv is azzal, hogy első helyre teszi a közös szülői felügyeletet a szülők különválása után is, és amennyiben ez a közös szülői felügyelet nem lehetséges, akkor a szülők megállapodásának a létrehozását tartja elsődlegesnek, azután pedig a bíróság döntését, hogy a gyermek testi, szellemi, erkölcsi fejlődését melyik szülő tudja jobban biztosítani. De hogyha a gyermeket mondjuk ennél a szülőnél elhelyezi, most úgy mondja a törvény, hogy a szülői felügyelet gyakorlását neki biztosítja, akkor is külön élő szülőnek együttdöntési joga van több kérdésben, és hát természetesen a folyamatos kapcsolattartást kell a számára biztosítani. A Kúria az adott ügyben azt mondta, hogy súlyosan megsértette a gyermeket nevelő szülő, adott esetben az apa ezeket a kötelezettségeit, mert nemhogy nem tette lehetővé a hatósági és bírósági határozatok ellenére azt, hogy kapcsolatot tartson az anya a gyermekkel, hanem mindent elkövetett, hogy az anyát elidegenítse, és ennek érdekében a gyermeket közvetlen módon, vagy inkább közvetetten befolyásolja. És az a folyamat, ami itt a 4 éves eljárásban kirajzolódik, az azt mutatta, hogy közös szülői felügyeletből indulva az ügy végül is oda jutott el, hogy az anya egyáltalán nem tudott a
gyermekkel kapcsolatot létesíteni. Ezek a kísérletek nem vezettek eredményre, és a gyermek maga utasította el végül azt, hogy ezeken a kapcsolattartásokon megfelelően részt vegyen. A perben kirendelt igazságügyi pszichológus szakértők szerint emögött az apának az egyértelmű befolyásolása, direkt és indirekt befolyásolása állt. Ezért ezt a szülői magatartást nem lehet tolerálni, mondta a kúria, hanem ennek le kell vonni azt a következményét, hogy ez a szülő az egyébként mindkét szülő nevelési alkalmassága mellett, de kevésbé alkalmas arra, hogy a gyermek a továbbiakban az ő gondozásában nevelkedjék. Még érdekes kérdés az is, hogy a gyermek véleményét, amit a bíróság is, meg a pszichológus szakértők is megkérdeztek, miért nem vette figyelembe a kúria, hogy ő az édesapjával akar maradni a megszokott környezetben. Szakértői vélemények alapján a kúria azt állapította meg, hogy a gyermek egy súlyosan befolyásolt állapotban volt. A pszichológus szakértő számára mik a fő üzenetek, vagy melyek azok a csomópontok ebben az ügyben, amelyre oda kell figyelni? Egy ilyen gyermek, aki befolyás alatt áll, az ugye érzelmileg nagyon komoly intrapszichés feszültséget mutat, tehát nem érzi jól magát ebben a helyzetben, azonosul valamelyik szülővel, és ennek alapján elutasítja a másik szülőt. Optimális esetben ugye a gyermek, ha nincs valamilyen extrém különös indoka rá, tehát mondjuk nem érte olyan súlyos trauma, nem bántalmazzák, akkor ugye mind a két szülőhöz érzelmi kötődést mutat. És hogyha ez mégsem így van, mert érzelmi állásfoglalásra kényszerül egy ilyen helyzetben, valamelyik szülő mellett, mert azt a szülő direkt vagy indirekt módon elvárja tőle, nagyon gyakran indirekt módon várják ezt el a szülők, akkor ugye nem fogja jól érezni magát ebben a helyzetben. És hosszú távon ez nem jó a gyermeknek, tehát a személyiségfejlődését ez torz irányba fogja elvinni, hogyha az egyik szülővel nem tudja tartani a kapcsolatot. Tehát az egészséges személyiségfejlődéshez szükség van arra, hogy mind a két szülőféllel jó kapcsolatot ápoljon a gyermek, független attól, hogy külön élnek a szülők egymástól. A szülők szerepe ebben nagyon jelentős, tehát a szülők együttműködési kötelezettsége nagyon lényeges ebben a kérdésben. A bírósági eljárás végével nem ér véget az ő életük. Tehát ugye ez csak egy szakasz, ami után nekik továbbra is együtt kell működniük a gyermek sorsát érintő kérdésekben. Ez egy több éven át tartó folyamat volt, amíg ez a bírósági döntés megszületett, illetve hát a kúria döntése megszületett, és a történethez az is hozzátartozik, hogy ebben a folyamatban a gyámhivatal is folyamatosan jelen volt, és bírságot rótt az apára, illetve hát a gyámhivatal próbált közvetíteni a két szülő között. Lehet, hogy stratégiát kéne váltani, és arra kéne helyezni a fókuszt, hogy az embereket abban tudjuk tanítani, okosítani, hogy hogyan kell elválni egymástól tisztességesen, úgy, hogy az egyéneknek a lelki egyensúlya megmaradjon, és hogy a közös gyerekeknek az érdekei szem előtt tudjanak maradni. Mert hogy nagyon ügyetlenek az emberek ezekben a vállási helyzetekben, szerintem nagyon magukra vannak hagyva, nincsenek mintáik, alapvetően indulatok, ellenségeskedések motiválják őket, sérelmek és a sérelmek mögött dúló bosszúvágy sok esetben, ami meghatározza, hogy mi történik egy ilyen vállási folyamatban is. Ez az anyuka, akinek nem tartható tovább ez a házasság, elmegy, de amikor fölrugunk egy házasságot, akkor bűntudatunk van, akkor mindenbe belemegyünk eleinte, minden jó, otthagyja a gyereket, de aztán egy pár hónap múlva rájön, hogy ez így nem lesz neki jó, hogy csak úgy otthagyta az apánál, hogy ő is akarja látni a gyerekét. Az apa, aki nyilván meg van bántva, aki alapvetően lett megsértve attól, hogy őt egyszer csak úgy otthagyták, ő elkezdi a harcot folytatni a volt feleséggel, a gyermekanyával, mivel is tudna legjobban harcolni, hát a gyerek elérhetőségével. És a gyerek ebben a pillanatban egy eszközzé válik a két félnek a konfliktusában. És ez az, amit bizonyos szülők és családok tudnak meglátni, hogy ezt csinálják, és abba tudják hagyni, és bizonyos családok meg nem képesek erre látni, és valahogy ebben kéne segíteni a családoknak, hogy ezt jobban lássák. És a kúria döntése, ha jól értem, erre
hegyeződik ki, hogy ezt erősítse meg, hogy egy ilyen válási folyamatban egyik szülőnek a kapcsolattartási jogát sem szabad korlátozni, vagy ellehetetleníteni, és ez nagyon helyén való döntés. Tehát gyermekvédelmi szempontból, a gyermeki jogok érvényesülése szempontjából egy nagyon-nagyon helyén való döntés, és ilyen értelemben megvalósulnak maguk a gyermekvédelmi szempontok. Ami ugye az én kicsit idealisztikus elképzelésemhez képest mégsem annyira ideális ebben a folyamatban, hogy ez a gyermek 4 éven keresztül tulajdonképpen kiszolgálja a szülők konfliktusában a ráosztott szerepet, kénytelen, kelletlen kiszolgálja, és ezáltal igazi szeretetteli kötődés nem alakul ki egyik felé sem. Még ha úgy is látszik, hogy mondjuk az apával kicsit könnyebben van, sok esetben a gyermek azt igazándiból nem bocsátja meg a szülőnek, hogy a másik szülőtől elszárta. Szóval itt igazi bizalom, igazi elengedett, jó érzésekkel teli kapcsolat nem tud kialakulni egyik szülő felé, sem az egyiktől el van zárva, a másiktól meg valószínűleg tart. Ezt a helyzetet már a gyerek lelkében nem lehet idézőjelben helyrehozni, kitörölni? És most naív a kérdés, de hogyan lehet ebből tovább lépni? Fordulok a pszichológushoz. Optimális esetben, ugye, hogyha a szülők között valamilyen megegyezés mégiscsak létrejön, vagy elfogadják a kúria döntését, akkor tud konszolidálódni a helyzet, és ezek a sérelmek be tudnak gyógyulni idővel. Hogyha mind a két szülővel megfelelő viszonyt tud ápolni a gyermek, és azt látja, hogy a két szülő között megfelelő kommunikáció van. Ez nagyon fontos, hogy a gyermek azt lássa, hogy a két szülő együttműködik. Ugyanis ha nem ezt látja, akkor később, most még csak 9 éves ez a gyermek, akiről beszélünk, de a későbbiekben, kamaszkorban súlyos devianciák is felüthetik a fejüket. A másik, hogy sokszor nem konszolidálódik ez a helyzet jogilag sem. Újabb és újabb perek indulnak, ezt sajnos mindannyian látjuk és tudjuk, szakértők is, hogy visszaköszönnek a családok akár évek múlva. Tehát 7-8 év múlva vizsgálom ugyanazt a családot, csak más perben, más eljárás indul, mondjuk a kapcsolattartás korlátozására, vagy a szülői felügyeleti jog megszüntetésére, vagy a tartásdíj felemelésére. Rendkívüli esetekben akár a kúria, vagy akár a bíróságok nem tudnak gyorsítani az eseteken, tehát nem tudnak gyorsítani az ügymeneten? Itt az a feloldhatatlan ellentmondás van, hogy a felek bizonyítási indítványait a bíróságnak teljesíteni kell, és amikor bármelyik fél érzi azt, hogy idézőjelben mondom, ő vesztességre áll, ő lenne a vesztes, akkor újabb és újabb bizonyítási indítványokat terjeszt elő, új pszichológus szakértő kirendelését kéri, új tanúknak a meghallgatását kéri, és a bíró, hogyha egy megalapozott ítéletet akar hozni, akkor ezeket nehezen tudja mellőzni. Vannak reményeim, hogy az új polgári perrendtartás esetleg a perekre általánosságban és a családjogi perekre, szülői felügyeleti perekre gyorsítólag fog hatni, mert a perfelvételi tárgyaláson ott a feleknek ki kell teríteni a kártyájukat, elő kell állni azzal, hogy mi az, amit bizonyítani akarnak, magánszakértővel kívánják a bizonyítást, vagy a bíróság által kirendelt szakértővel, mik azok az egyéb bizonyítékok, pedagógiai vélemény, iskolai vélemény, amik rendelkezésre állnak, és utána az érdemi tárgyaláson a bíróság már csak ennek a bizonyításnak a lefolytatására tud koncentrálni. Tehát akkor már nem lehet előjönni új dolgokkal, nem lehet taktikázni a perben. Az elmérgesedett viszonyokat, azokat nagyon nehéz helyre tenni. Én mindig azt szoktam mondani, hogy a bíróság a jogvitát azt meg tudja oldani, de az emberi konfliktust nem. Elnök úr, itt már az előbb említette, hogy a gyermek véleményének, vagy a gyermek kérelmének, kérésének figyelembevétele kontra a hosszú távú érdekek mennyire fontosak, illetve a gyermek érdekét hosszú távon mi szolgálja, hogy ezek a szempontok hogyan jelennek meg egy döntési folyamatban. Mik a tendenciák? Ugye én laikusként azt tapasztalom, hogy a gyermek szerepe, a gyermek véleménye nyilván életkortól függően, de egyre nagyobb latban, egyre nagyobb súllyal kerül latba. Mennyire jó az, hogyha a gyerek akár egy érzelmi befolyásolás hatására véleményformáló lehet egy ilyen döntési folyamatban? Ez egy abszolút elkerülendő helyzet, hogy a gyereket ide-oda rakosgatjuk, és tulajdonképpen a szülőknek a gyerekhez fűződő jogáról beszélünk, és nem arról, hogy a gyereknek van joga
a szüleihez, és a gyermeknek van joga véleményt nyilvánítani. És nem véletlen, hogy sem az ENSZ gyermekjogi egyezménye, sem pedig a hazai jogszabályok nem mondják meg azt a kort, hogy mikortól ítélőképes a gyermek, hanem bizonyos őt érintő kérdésekben akár már egy 10 év körüli gyermek is ítélőképes legyen, korának és fejlettségének megfelelően kell őt megkérdezni, és természetesen soha nem szabad döntésre kényszeríteni, tehát hogy ő döntse el, hogy hova akar kerülni, mert annak súlyos pszichológiai, lelki következményei lehetnek. Ítélőképes korú gyermeknek a véleményét azt viszont úgy mondja pontosan a törvény, hogy kellő súllyal, korára és érettségére tekintettel kellő súllyal figyelembe kell venni, tehát mindenképpen értékelni kell a perben, nem lehet megkerülni. Az más kérdés, hogy a bíróságnak természetesen vizsgálnia kell, hogy mennyire befolyásmentesen és mennyire önállóan teszi meg ezt a véleményt, vagy fejti ki a véleményét a gyerek. Itt is a gyermeket meghallgatták, tehát erre lehetősége volt a szakértőnél is, meg a bíróságon is, és azt kellett vizsgálni, hogy önállóan és befolyásmentesen a következményeket átlátva fogalmazta el meg ezt a véleményét, vagy pedig valamilyen befolyásolás volt a háttérben. És ebben az esetben a két pszichológus szakértő, és végső soron a kúria is úgy ítélte meg, hogy ez nem volt egy befolyásmentes vélemény, ezért annak ellenére, hogy a gyermeknek véleménynyilvánítási joga van, és nem szabad úgy eljárni, hogy a feje felett döntsenek, nem veszik figyelembe azt a kinyilvánított, formálisan kinyilvánított véleményét, hogy ő az apai környezetben akar maradni, mert tulajdonképpen, hogy így mondjam, ez egy befolyásra született vélemény, és lehet, hogy a gyerek belül a lelkében nem is igazán ezt gondolja, mert azt szeretné, ha minden szülővel meg lenne a jó kapcsolata, úgy, ahogy korábban is volt. Olyan eszközök állnak azért a pszichológus szakértőknek a rendelkezésére, amelyek a gyermek verbális állásfoglalásán túlmutatóak. Tehát mondjuk rajztesztekkel, vagy világjátékteszttel, játékos formában kiderülhet az, hogy amit a gyermek mond, az valójában nem az ő belső szándéka, amiről elnök úr is beszélt. Tehát, hogy más szeretne a gyermek valójában, mint amit verbálisan megfogalmaz. Ez a verbális állásfoglalás csupán a szülőnek szóló megfelelési igényből származik. Sajnos a gyermek által a szakértőnek elmondottak, azok nem esnek titoktartás alá. Tehát ugye a szakértői véleménynek a részét képezik, és ez viszont nehéz helyzetbe hozza a gyermeket és a szakértőt is adott esetben. A gyermeket arról biztosítani kell, ha más nem a szakértői helyzetben, mert nagyon sokszor a szakértői helyzet lesz az, ahol a gyermekkel találkozunk közvetlenül, hogy a döntés nem az ő feladata. Tehát ebben a helyzetben, tehát ez, amit elnök úr is mondott, ez nagyon fontos, mert ez óriási terhet ró a gyermek vállára. Van ez a kisfiú, aki jól tanul, jól sportol, de akik pszichológiában kicsit jártasabbak, azok tudják, hogy ez csak a felszín, ő azért nincs feltétlenül jó. Sokszor azt tapasztaljuk, hogy azok a gyerekek, akik jól teljesítenek, mindent jól csinálnak, közben rendkívül ilyen erőteljesen szoronganak, sőt leginkább a szorongásaik miatt ennyire perfekcionistákká tudnak válni, és ez a későbbi fejlődésben, a felnőtt korba lépésben nagyon-nagyon kártékony lesz számukra, elsősorban a kapcsolat életükben. Szóval ez nem lesz ennyire feltűnő. Azt megteheti egy pedagógus, megteheti egy jó barát, bárki megteheti, hogy felvilágosítja ezeket a szülőket arról, hogy hogyan érdemes válni, amit próbáltam a beszélgetés elején is behozni, hogy egy válási kultúrára tanítani az embereket, ezt bárki teheti, de itt ugye az a kérdés, hogy kitől fogadná el. Ki az, akit az anya vagy az apa felhatalmaz azzal, hogy igen, a te véleményedre kíváncsi vagyok, mondj valami okosat, és akkor annak jó lenne, ha tudna valami okosat mondani, de ez nem olyan könnyen áll össze. Nincs ilyen hivatalos fórum, amikor azt mondjuk, hogy na, válni akarunk, akkor el kell menni a vállási hivatalba, és akkor a vállási hivatalban kapunk valami tájékoztatást, hogy kell csinálni. Lehet, hogy nem is lehetséges, ez túl mesterkért lenne, vagy így nem tud így a hétköznapi élet zajlani, de ilyen önmagában nincs mindaddig, amíg a gyermek nem produkál olyan tüneteket, amik hát nyilvánvalóvá teszik, hogy be kell avatkozni. Hogy röviden
mindenkinek, minden szakértőnek, minden résztvevőnek mit üzen ez az ítélet? Mi a legfontosabb momentum az ítéletben? A gyermeki jogoknak nagy teret kell adni, és a gyermeki jogok e tekintetben ugye abban nyilvánulnak meg, hogy a szülők, mindkét szülővel egyforma módon tudjon kapcsolatot teremteni a gyerek, és hogy egyik szülő se manipulálhassa a gyermeket úgy, hogy a másik szülő kapcsolattartási lehetőségeit elvegye. Egyszer eljön egy olyan idő, bízunk ebben, amikor a bíróságok és a gyermekvédelem valahogy közösen fog tudni együttműködni ezeknek az eljárásoknak a lefolytatásában, és akkor talán azok a helyzetek is kezelhetőek lesznek, ami ennek az ítéletnek a következtében létre fog jönni, hogy ott van egy kisfiú, aki 4 éven keresztül az anyukája ellen vallott, az anyukája ellen tett, és a bíróság úgy dönt, hogy kerüljön oda hozzá vissza. Hogy fogják ők a kapcsolatukat most rendezni? Ugye ez lenne itt egy fontos kérdés nekem, gyerekvédelmi szakembernek, és a bíróság szerintem jól döntött, de ezt már nem fogja tudni kezelni, és ezért volna jó egy összefonódása ennek a két területnek, ahol a gyermekvédelem és a jogi fórumok, a jogi döntési fórumok együtt tudnának dolgozni egymással. Tulajdonképpen ebben a folyamban az látszik, hogy a gyermek hosszú távú és rövid távú érdeke hogyan ütközik, és melyik eljáró fórum melyiket tartott a szem előtt. És vizsgálni kell ugye a gyermek teherbíró képességét, hogy mondjuk amikor az egyik szülőtől el van zárva, hosszú ideig nem tartotta vele a kapcsolatot, akkor hogyan tud a másik szülővel felépíteni egy újabb kapcsolatot, hogyan tud ebből a helyzetből viszonylag egészségesen kikerülni, ezzel a helyzettel megbirkózni. A kúria ítéletének ez az egyik legfontosabb üzenete, hogy amikor arról beszélünk, mint ilyen elvarázsolt fogalomról, hogy mi a gyermek érdeke, akkor nem a pillanatnyi érdeket kell figyelembe venni, ahol esetleg hátrányos lehet a gyereknek az, hogy most az apától az anyához kell költöznie, és ez érzelmileg meg fogja viselni, de hosszabb távon ez a hátrány, ez megtérül azzal, hogy remélhetőleg az ítélet alapján rendeződik mind a két szülőjével a kapcsolata. A másik üzenete pedig annak az ítéletnek az, hogy nem lehet büntetlenül kirekeszteni a külön élő szülőt, a másik szülőt, aki nem a gyerekkel van, a gyermeknek az életéből, mert akkor ennek, hogyha ez huzamosan megy, és hatósági intézkedések, bírósági végzések ellenére megy, akkor annak következménye van, és az a következménye, hogy a szülői felügyeleti jogok gyakorlására a másik szülő lesz feljogosítva. Nagyon szépen köszönöm a résztvevőknek a tartalmas gondolatokat, és hogy időt szántak ránk. Önöknek pedig köszönöm szépen a figyelmet. Viszontlátásra!